Haló, haló, sziasztok, szép napot minden magyarnak határon innen és túl, ez itt a Bitcoin hírek Szaszával. Hozom is a Bitcoin konferenciás fordítást, amit már egy hete ígérgetek, úgyhogy nézzük is, ugye már élőbe fogom megint, ez egy fél óra, úgyhogy egy másfél óra lesz, mert itt már mellette lefordítgatom a sztorikat, arra kell készülni. Na nézzük is. Our first segment of the day is a great one, is the Bitcoin macroeconomic landscape. A mai nap első részében a Bitcoin makro gazdasági szempontjait fogjuk megnézni, megvizsgálni. Introduce our panelists. Hadd mutassam be nektek a ma esti vendégeket. First, His Holiness Mr. Mark Moss. Első körben Mark Moss. And next, Mr. Jeff Ross. Másodiknak Jeff Ross. And we're sticking with the Jeffs with Mr. Jeff Booth. És maradunk a Jeffeknél Mr. Jeff Booth-szal. And Mr. Preston Pish. És következik Preston Pish. And your moderator for the panel, Mr. Trey Lockerbie, ladies and gentlemen. És a moderátor pedig Trey Lockerbie lesz. All right. Good to be back, Miami. How we doing? How we doing? Hogy érzitek magatokat? All right. I'm trying to get you ready because we got some heat to bring for you this morning. All right. Próbálok felkészíteni ezeket, mert nagyon komoly emberek érkeztek ma. And I don't think this room in particular has had an event this electric since about 1964 when a young 22-year-old man named Cassius Clay. Nem hiszem, hogy lett volna egy hasonló elektrikus esemény 1964 óta, amikor egy 22 éves ember, Cassius Clay, later to become Muhammad Ali, was up against the heavyweight champ at the time, Sonny Liston. Ugyebár ő már később Mohamed Alivá, és ő Mohamed Ali, a nehézsúlyú boxvilágbajnok. And Cassius said he's going to float like a butterfly, sting like a bee. És itt mondta Mohamed Ali, hogy úgy fog suhanni, mint egy pillangó, és csípni, mint egy méh. Knock Sonny out in the 8th round. És kiütötte Sonnyt a 8. körbe. And what happened? És mi történt? He knocked him out in the 7th round. A 7. körbe ütötte. Ja igen, azt mondta Mohamed Ali, hogy ki fogom ütni a 8. körbe, aztán kiütötte a 7-be. I'm honored to be on this stage with, I think, the biggest heavyweights in the Bitcoin space. És akkor így akartam rákapcsolni, hogy akkor ezennel pedig üdvözlöm a Bitcoinnak a nehéz súlyú elméjét itt maga a köreinkben. I'm excited to get this started. Are you guys ready? Nagyon izgatott vagyok, hogy kezdhetjük, ti is, ugyebár? So, we're going to start with a little bit of micro and then work our way up. Szóval első körben egy kis mikrogazdasággal fogunk kezdeni, és utána megyünk a makrogazdaság irányába, szóval kezdjük is. Dr. Jeff-fel. És a nemrégi bitcoin ármozgásokról beszélünk egy kicsit. És ez elég kemény egyébként, a bitcoin 90%-ba úgy mozog, ahogy a Nasdaq tőzsdei részvény. Recently, and I'm wondering, why do you think Bitcoin is trading like a tech stock? And what needs to happen for it to decouple? És szerintetek miért mozog úgy a bitcoin, mint egy hagyományos tőzsdei részvény, és mihez van, mire lenne szükség ahhoz, hogy szétváljon a hagyományos tőzsdétől? Yeah, that's an important question. So, I guess what I would say is that igen, ez egy fontos kérdés, és szerintem én azt mondanám rá, hogy 25,000 people or more at this conference. That's fantastic. Van itt 25 000 ember kb. A konferencián, ez csodálatos. De még nem állt össze teljesen a bitcoin piac, vagy nem mi tesszük ki a bitcoin piacot. Safe haven asset. Első körben meg kell értenünk, hogy a bitcoin a világ legjobb, legbiztosabb vagyontárgya, legbiztonságosabb vagyontárgya. It's so much better as a safe haven asset than the US dollar, but the majority of market participants still don't believe that. És ugyebár mérföldekkel jobb az USA dollárnál, de a piaci résztvevőknek a nagy része, ez sajnos ebben még nem hisz. Right?
They still think when they get scared, when the economy is tanking, ők még mindig azt hiszik, hogy amikor megijednek, akkor meg baj van a gazdaságban, akkor el kell adniuk a rizikós vagyontárgyakat, és ebben rizikós vagyontárgynak hiszik a bitcoin, mikor az a legkevésbé rizikósabb vagyontárgy a valóságban. És akkor a papírpénzt ugyebár eladnak mindenüket, és papírpénzt gyűjtögetik, amely még jobban értéktelenedik. Tehát hosszú távon mi bitcoinosok megértjük, hogy hosszú távon a bitcoin a legbiztonságosabb vagyontárgy, amiben bele kell tenni a pénzünket. Now, if I can digress just slightly, I'm very bearish on the U.S. economy right now. You guys, like, things stink out there right now. És például a saját szemszögömből én most nagyon medve mentalitással állok az egész Egyesült Államoknak az egész gazdaságához, valami bűzlik szerintem itt nagyon. Economy peaked in Q4 of 2021 and we are decelerating. 2021 év végére elértem a plafont a gazdaság, most pedig egy csökkenő tendenciát mutat. Az infláció az irgalmatlan magas, de ezzel kapcsolatban is úgy gondolkodok, hogy valószínűleg eléri a plafonját az infláció lassan, hát azt mondjuk meglátjuk. Aztán pedig csökkenni fog. És ezek a kombinációk, ez az egész, amit az előbb elmondtam, ezek szörnyű körülmények a rizikós vagyontárgyak számára. Egyre közelebb és közelebb kerülünk egy válsághoz. Az USA központi bankja az ő részükről, hogy bár ők okozták az egészet, de most már le akarják lassítani ők is a gazdaságot, egy komolyabb lassulást akarnak, vagy várnak, mert próbálják ugyebár kordába tartani az inflációt. Szóval arra lehet számítani, hogy a saját tőkés befektetések, az ingatlanok és még az alapanyagok ára is, amiknek felszállt meg az olajnak, felszállt az ára, faalapanyagoknak, akár mindennek elszállt az ára, ezek most vissza fognak csökkenni, és újra árazódás lesz megfigyelhető ezeknél a vagyontárgy osztályoknál. És ez egy nehéz év lesz, de visszatérve a bitcoinra, az eredeti kérdéshez. A bitcoin, igen, az most nagyon, ugye már 90%-ban úgy mozog, mint a Nasdaq tőzsde részvényindex. Ami azt jelenti, hogy ha a bitcoin vagy ha a Nasdaq felfelé megy, a bitcoin is felfelé megy, ha a Nasdaq lefelé megy, a bitcoin is lefelé megy. Nem mindig ez lesz a helyzet, ugyebár, de jelenleg így állunk. És igen, csak mentálisan próbálok felkészíteni arra titeket, hogyha hosszú távú befektetők vagytok bitcoinba, és remélem, hogy a 99%-ot a hosszú távú befektető bitcoin tekintetében. Bitcoin is not for trading. Akkor ne kereskedjetek a bitcoin az nem kereskedésre való. It is the world's ultimate savings technology. It's meant for savings. Ez a megtakarításoknak a világ legkomolyabb technológiája a megtakarítások védelmére. So think of it like you think your bank account, you don't trade your checking account, right? Thank you. And I mean this sincerely. Tehát a bankszámlátokat is nem kereskedtek a bankszámlátokkal. People ask me all the time my price predictions. It does not matter what the short-term price predictions of Bitcoin are. És az emberek az árelőjelzéseket kérdeznek tőlem, hogy mennyi lesz az ár, meg itt, meg ott, meg amott, és teljesen irreleváns, semmi értelme, nincs értelme rövid távon beszélni az árakról, hogy mennyi lehet rövid távon az ár. Checking your phone. Treat it like it's your savings account, right? De ne érdekességek, a telefonokat kezeljétek úgy, mint egy megtakarítási számlát, ugyebár amit nem akar minden nap adni-venni az ember, tudja, hogy nyugodtan ott van benne a pénze, azt nagy ritkán nyúl csak hozzá. You don't trade your savings account, so think of it that way. We are going to have an awesome year of stacking sats. We're going to get more sats for the US dollar or whatever garbage government fiat currency you have. És gondoljatok úgy rá, hogy egy jó évünk lesz, rengeteg szatosit lehet gyűjteni, mivel bitcoinnak a kisebb részét,
rengeteg bitcoint lehet gyűjteni, és nem papírpénzt, USA papírpénzt, meg akármilyen kormányzati papírpénzeket, amik csak elértéktelenednek. Take advantage of it this year, because in 2, 3, 5, 10 years from now, you are going to be absolutely ecstatic that you did that. It's going to be awesome for you and for your family and for future generations. És gondoljatok arra, hogy 2-10 év múlva hol fogunk tartani, és mennyire jó lesz ez a családotoknak, saját magatoknak, meg a jövő generáció számára is. And I'll stop there. És akkor ja, legyen itt a vége. All right. Sticking on price action a little bit, we're going to move over to bonds. So Preston. Az ár mozgásoknál maradva térjünk ki egy kicsit a kötvényekre. Szóval Preston. The yield curve recently inverted due to massive sell-offs of bonds. A hozamok ugyebár megkavarodtak itt a kötvénypiacon, a masszív eladásokat tekintetében. Mi történik jelenleg a kötvénypiacon manapság? So this is my favorite topic. Szóval ez a kedvenc témám. At a basic level, when you're performing economic calculation, alapjáraton, amikor a gazdasági számításokat you végzel, always start with what's your inflation rate. akkor mindent azzal kezdesz, hogy mi az inflációs szám, mi az inflációnak a százaléka, inflációs ráta, inflációs arány éppen. And you construct everything above that, because that's where your risk-free rates are constructed as a print. És ez az, amire mindent alapozol utána, mindent erre helyezel, mert a rizikómentes ráták, arányok, azok ebből adódnak. And then your equity premiums are premium above those. És a saját tőkés prémiumok is fölött helyezkednek el, ez az alapja mindennek, az infláció. Rates. And so when you think about like the hallmark and the keystone of economic calculation, it's what's the inflation print. Tehát a kulcs szerepet az infláció játsza, bármilyen gazdasági számításban az inflációt veszik legelőször alapul. And I think if you have people that are looking at it from a recency bias, they know the global events that are happening with Ukraine and Russia, and they're saying, oh, well, that's the reason why we've got an 8% and maybe higher inflation print. És akkor vannak emberek, ugye már igen, akik azt nézik, hogy itt például az orosz-ukrán háború, hogy jaj, ez emiatt van 8%-os infláció. But the fact of the matter is we've had over 5% inflation for a year leading up to those events. De a tények ugyebár azok, hogy már akkor is már egy éve is 5% fölötti inflációnál tartottunk, mielőtt még elértünk ide ezekhez az eseményekhez, háborúhoz, meg stb. And what's causing that? És mi okozza ezt az egészet? Mi okozza az ellátási láncoknak a stagnálását, szenvedését? And so when you go from an environment where you had inflation prints at 2% or less, tehát ehhez, hogyha elindulunk egy olyan környezetből, amiben 2% volt az infláció, vagy a körül, and all your fixed income bonds were getting priced at a 1% premium or és minden fix bevételes befektetések, például a kötvények is fölött 1% prémiumot adtak, hogy még 2% volt az infláció, és akkor 3%-ot adtak a kötvények, vagy fél százalékkal többet. You can see why we're in for just an incredible shock to the global economy. Ebből látszik, hogy most milyen sokkban van az egész világszintű világgazdaság. When you have an inflation print of 8%, amikor 8% már az infláció, and all these fixed income yields are still down at 2, és minden hozam, ugyebár kötvény hozam, ez az minden le van ragadva 2%-nál, amikor az infláció meg már 8 fölött van. For a negative 6%, probably higher than that. I can only imagine what the next CPI print's going to be. Ugyebár mínusz 6% hozamot hoznak ezek a reál értékben, mínusz 6%-et, és az még csak a hazudott, felére hazudott inflációnak kárság által kimutattatott 8%-hoz mérjük, nem a valódi 15-20%-hoz, de már az is mínusz 6%-ot hoz, ugyebár, hogyha kötvénybe tartja valaki a pénzét évente. És akkor mondja is, hogy de azt sem tudom, hogy a következő hónapban milyen lesz még az infláció, mert lehet, hogy még jobban megnő. And so when you're re-engineering all that financial valuation for everything. Amikor újra számítasz minden pénzügyi értéket mindennek, amik hozzák a bolygón mindennek újra számítod, és veszel több száz trillió dollárt veszel figyelembe. The biggest negative spread that anybody in this room has ever seen in their lifetimes.
És akkor olyan negatív hozamok vannak mindenre, hogy bárki, aki itt a teremben van, az életében nem látott még soha olyan negatív hozamokat, amik most vannak a világpiacokon. And they need to treat that with a whole lot of caution. And, és ezt nagyon óvatosan kell kezelnie mindenkinek. Boy, oh boy, when you adjust discount rates like that, the prices on everything are going to go like that. And so what does that lead to? És az árak is ugyebár így változnak, és mihez vezet ez az egész? That leads to further printing, further manipulation. Ez további felület nélküli pénznyomtatáshoz, további manipulációhoz vezet. Central banks have to step in. They're going to have to hold back that sell-off in fixed income as those yields are blowing out. És a központi banknak be kell avatkozni, és ugyebár hogy a fizetéseket meg minden növelni kell, hogy elszáll mindennek az ára. And that's just, boy oh boy, from my vantage point as I'm looking at the macro landscape, I mean that's the story of stories, that's the elephant. És az én szempontomból, én makrogazdasági szempontból nézem az egészet, ez a története, ez az elefánt a szobában. And in the room is this negative spread is just unprecedented. Ez a negatív, hogy minden valós hozama mindennek negatív a világon most jelenleg, és így néz ki a makrogazdasági helyzet. Erre végig soha nem volt példa. All right, and persevering, and that's just the CPI. That's not exactly. Igen, és csak a CPI, ez csak a KSHK által kimutatott infláció, ami tudjuk, hogy már felele van hazudva a boltban látott inflációhoz képest. Ebbe. That's the CPI they're telling us. That's the CPI they're telling us. All right, Mark Moss, talk to us about the 3 macro cycles in play and how they are. És Mark, most téged kérdezlek a 3 makro ciklusról, amik folyamatban vannak. Yeah, that's something I was thinking about. We tend to look. Igen, sok időt töltöttem ezzel. Look for financial indicators, and we're looking at indicators to try to kind of guess where things are going in the future. És ugyebár nézzük a pénzügyi indikátorokat, mutatókat, és próbáljuk kitalálni, hogy a jövőben milyen irányba fognak menni a dolgok. The problem with indicators is there's no one indicator that's conclusive. And so we're looking for... És az indikátorokkal, mutatókkal az a baj, hogy nincs egyetlen egy mutató, ami úgy mindent leírna. For multiple indicators that can tell us different things. And really... Tehát többféle mutatót nézünk, amik többféle dolgot mondhatnak nekünk. In the stage that we're at right now, in this global stage, we need to look at indicators across a spectrum, and so we can look at. És a teljes spektrumot lefedő mutatókat néznünk kell. Financial indicators, but there's other things at play. So, for example, there's the political, social, cultural things. Igen, mert vannak például pénzügyi mutatók, de vannak politikai, meg kulturális mutatók is, amiket figyelni kell jelenleg. Szóval egy 250 éves ciklusba azt láthattuk, hogy egy 250 évente van ilyen nagy váltás, egy centralizáltság, 250 évig utána már rájönnek az emberek, hogy az se jó, akkor decentralizáltság, egy központosított hatalom, utána nem központosított hatalom, utána megint központosított hatalom, megint nem, így 250 évente ezek váltják egymást. És ugye már amikor túl sok központosított hatalom már túl a fejére nő az embereknek, akkor az emberek azt mondják, oké, ebből elég volt, és akkor nem kell több központi hatalom. Akkor utána jön meg egy 250 év, amikor nem a központi hatalom irányít mindent, utána meg megint vissza. And then on a different time frame we have this 80-year financial cycle, this financial. És egy másik idősávon ugyebár vannak ezek a 80 éves pénzügyi ciklusok, a pénzügyi forradalmak. The cycle which we're kind of talking about, we're at the end of this long-term debt cycle, and so about. Ahol végződnek ezek a hosszú távú hitelciklusok. Every 80 years we see this, and then. És kb. 80 évente mindig látjuk ezt. The government prints too much money. A kormány túl sok pénzt nyomtat, az infláció elszabadul. Az emberek nem akarják papírpénzt tartani, visszarohannak alapanyagokból, ugye aranyat, hasonlókat vesznek. And so that's what we're starting to see exactly right now. És pont ezt látjuk most is, ugye már? But the biggest driver, the thing that changes humanity, changes history through thousands. De a legnagyobb dolog, ami megváltoztatja most az egész világot, ami megváltoztatja az emberiségnek a történetét, több ezer évnyi történetét, az mindig a technológia.
And this is the big piece that a lot of people miss. So, És ez az egyik leglényegesebb pont, amit a legtöbb ember figyelmen kívül hagy. some of the people that I look up to, like Ray Dalio, for example, that's charted this long-term debt cycle. Mert sokan, például olyan emberek közül is, akikre én is felnézek, mint például Ray Dalio, ő is ezt a hosszú távú, felrajzolt ezt a hosszú távú hitelciklust, és nemrégiben írt új könyvében, és ez nagyon érdekes, mindenkinek ajánlom, hogy olvassa el. De szerintem kihagyta, elfelejtette az egyik legnagyobb hozzávalót, ami a technológia maga. A technológiai forradalmak kb. 50 éves időszakaszonként jelentkeznek. And so it's interesting if we look at political 250 years, financial 80 years. És ez érdekes, hogyha megnézzük, ahogy politikailag 250 éves ciklusok vannak, pénzügyileg 80 éves ciklusok vannak, technológiai szempontból 50 éves ciklusok vannak. És most mind a három pont most ér össze. And so when we want to look at these systems, we want to look at these financial revolutions or this financial reset. És ha meg akarjuk nézni ezeket a pénzügyi rendszereket, ezeket a pénzügyi forradalmakat, vagy ezeket a pénzügyi újraindulásokat, ami felé haladunk, mert ugyebár csak így hívják már ez az irány, vagy ebbe az irányba megyünk, pénzügyi újraindítás, financial reset, great reset, nagy újraindítás, nagy újratervezés, egész világnak újraindítása. És nem nézhetünk csak ebbre a szempontra, mert a technológiát is figyelembe kell vennünk. Ezért vagyunk mindannyian itt, szemtanúi vagyunk egy technológiai forradalomnak, egy decentralizált forradalomnak, és természetesen a bitcoin hozta ezt el. És miközben látjuk, hogy itt van az irgalmatlan probléma a kötvénypiacokkal, és hogy a világ kb. Hogy mozdulhat előre ebbe a globalizált rendszerben. Nem hagyhatjuk figyelmen kívül a technológiát. Meg kell néznünk a bitcoint. És miközben ugyebár medve mentalitással állunk a gazdasághoz, mint ahogy Dr. Jeff Ross is mondja. És teljesen egyetértek vele, és egy Preston is rávilágított, hogy a problémák a kötvénypiacnál kezdődnek. Emellett figyelembe kell vennünk, hogy itt van az új technológia, Bitcoinnak a technológiája, ami meg fogja változtatni, mindent meg fog változtatni ezzel egy időben. És mennyire jó, hogy most élni, vagy hogy most létezünk ebbe az időszakba. Mark, you mentioned Ray Dalio's book, so I want to stick on that for a minute. In the book, Mark említette Ray Dalio-nak a könyvét, szóval egy kicsit még beszélgessünk erről. Archetypal bell curve of the rise and fall of a superpower, and there's 18 different steps involved as he sees that. És meg van itt egy ív benne rajzolva, aminek 18 különböző lépése van. Azzal kapcsolatban a pillanat, hogy a szuperhatalom hogy épül fel. Number 14 is money printing. A 14. rész ebbe a pénznyomtatás. Number 15 is internal conflict. A 15. a belső konfliktus. Ja, egymásra ugrasztani az embereket. So, Jeff, I want to talk to you about internal conflict. Szóval Jeff, a belső konfliktusról akarok most veled beszélni. Right now, there's a wealth gap where 0.1% of the country here in the US. Tehát most van egy óriás vagyonbeli szakadék, ahol az USA lakóinak a 0,1%-ának sokkal több vagyona van, mint a 0,1%-nak, mint hogy bár a legkisebb 90%-ának, az emberek 90%-ának. And internal conflict most commonly revolves around wealth gaps. So, és a belső konfliktus általában a vagyonbeli különbségekből adódik mindig legtöbbször. My question for you is, what would be the best step to avoid an internal conflict like that arising? És szerinted mi lenne a legjobb módja, hogy elkerülhessünk egy ilyen belső konfliktust, ami növekedőben van jelenleg? Well, the simple answer is this: everybody's in the room for the same thing. A legegyszerűbb válasz az, hogy mindenki azért van itt ebbe a szobába, hogy váltsunk, ugyebár leváltsuk a mostani rendszert, amiben jelenleg élünk, egy újabb rendszerre. We measure everything from
the system we live in. So it's És tehát mi mindent abból a rendszerből figyelünk, amiben élünk, abból látjuk csak a dolgokat. hard to see what's happening from that system that is bound together. És nehéz látni, hogy ebből a rendszerből, amiben nap mint nap élünk, hogy működhet egy másik, amiről fogalmunk sincs, mert nem azt nyomták a politikusok, meg semmi az oktatásban nem mondják, hogy működhetne egy másik rendszer. Ez van belénk verve, hogy már így kell működni a műinflációs rendszernek, és akkor mindenki azt mondja, hogy ez a valóság, csak ez lehet. Get worse. If you backtrack what it looked like 20 years ago when everything felt okay at 2% inflation, then De hogyha visszanézünk mondjuk 20 évvel ezelőttre, akkor minden jónak tűnt, ilyen 2%-os műinflációval. things started to happen at an increasing rate, and now you start. És utána elkezdtek egyre nagyobb ütembe növekedni ugyebár a dolgok, a 2%-ról minden. Around the world and you wonder, what the hell is going on? És most szétnézel a világba, és megkérdezed, hogy milyen jó Isten történik. And the system has to do this. And I think this És a rendszernek ezt kell csinálnia. is one of the things Ray Dalio misses. És szerintem az egyik dolog, amit Ray Dalio figyelmen kívül hagy. These long-term debt cycles, and I'll just add to what Mark was saying. Hogy ezek a hosszú távú hitelciklusok, és egybevágva azzal, amit Mark Moss is mondott. Technology has always been the driver. Mindig a technológia irányította, a technológia vezeti az egészet. Technology has always been the driver, but we had hard money based on gold. De annó még volt ugyebár kemény pénzünk, valódi stabil pénzünk, ami aranyhoz volt kötve. And then on hard money based on gold, you had to build a credit-based system on top to drive velocity of money. És jó, arany felezet volt még a pénzek mögött, és akkor a pénzek így de mindegy, pénzek gyorsabban tudtak mozogni, olyan rendszert kell kiépíteni hozzá. Top driving velocity of money is subject to whims of us, human beings. Greed and arrogance. De még ez az aranyfedezetű pénzrendszer is emberekre épül, ugyebár mi találtuk ki, emberi lények, akiknél itt szóba jön a kapzsiság, az arrogancia, és azt hiszük, hogy mi a szabad piacokat is azon is túl tudunk teljesíteni. And when you do that, you turn into these long-term debt cycles. És amikor elindulsz ezen az úton, akkor lépsz rá ezekre a hosszú távú hitelciklusoknak az útjára. Because you have to keep growing, or you have a credit collapse. Mert folyamatosan a növekedést kell fenntartanod, még ha nincs is növekedés, mindig mesterségesen növekedést kell manipulálni, azt kell fenntartani, vagy különben összeomlik az egész rendszer. And that keep growing turns into growth by manipulation. És ez a növekedés, ugyebár manipulációval csinálják a növekedést, ezek nem valós növekedések, manipuláció által tartják fenn mesterségesen ezt a mű növekedésnek a látszatát. And that's what's happening today. És ez történik manapság. Is Szóval ez egy funkciója a rendszernek. Transfer of wealth from the middle class and poor to the rich. Tehát ugye az a funkció, úgy működik az egész a hagyományos pénzügyi rendszer, hogy a szegény embereknek a pénzét átlapátolják belőle a gazdag emberekhez. Because it's based on inflation, which is really just a transfer of wealth. It's not. Mert az inflációra alapul, és ez ugye már csak a vagyonnak ugyanúgy. Hát az infláció az egy rejtett adó, ugyebár. The free market working. The free market is deflationary. The free market. Ennek semmi köze nincs a szabad piaccal az inflációnak, mert az infláció, vagyis a szabad piac az ugyebár deflációs, mert a technológia vezeti, mindig ilyenkor szoktam mondani, hogy erre az asztal kevesebb anyagból van, mint 50 éve, meg kevesebb energiából lehet előállítani, mint 50 éve, akkor miért kerül többe? Hát azért, mert műinflációs rendszert tartanak fent, hogy buborékokat, hogy jövőre olcsó pénzzel, értéktelenebb pénzzel tudják visszafizetni, amit hitelt tavaly felvettek. Erről szól az egész műinflációs 2%-os hagyományos pénzügyi rendszer. És ugyebár a szabad piac az deflációs, az olcsóbb. Ez az asztal bizony ez olcsóbb, mint 50 éve, meg kevesebb anyagból van, meg kevesebb energiából van. A valóságban olcsóbb, csak hát a műrendszerben ott nem lehet olcsóbb, mert akkor a gazdagoknak nem lenne még több pénz, a szegényeknek meg még kevesebb. Market has always been run by technology and it's deflationary. And why these long-term debt cycles, if you go back to the Roman times? És ezek a hosszú távú hitelciklusok, hogyha visszamegyünk a római időkbe, They reset every 600 years. Ott még 600 évente indultak újra ezek a hitelciklusok. Because technology wasn't moving as fast. Mert a technológia nem mozgott még olyan gyorsan itt a római korban.
And now technology is moving, and then you reset these every 200 years. Utána már 200 évente indultak újra ezek a hitelciklusok. Then you reset them every Utána már 100 évente. Now you're resetting them every 50 Most meg már 50 years. évente. The US dollar failed in 1971. Emlékezzetek csak rá, hogy az USA dollár 1971-ben bukott el, ugyebár akkor törölte el az aranyfedezetet mögül a Nixon. And then you created the petrodollar system. És aztán utána hozták létre a petrodollár rendszert, hogy már olajfedezetű USA dollárt. And it's failing again right now. És az meg most megy csődbe ugyebár tönkre az egész. Because the entire system is based on trust, and when you Mert az egész rendszer bizalomra meg hitre épül. Trust, it destroys, and és amikor kihasználják a hitét az embereknek, akkor ugyebár tönkre megy, összetörik az egész rendszer. Hits people against each other all over the world, and és az embereket egymás ellen uszítja az egész világ szinten. That's what caused it all. És ugyebár nem is figyelmen kívül hagyjuk, hogy mi okozza az egészet. Ezért mondom, hogy hiába mondják, hogy Covid, hiába mondják, hogy Putyin. Hát ez már 50 éve el van baszva a rendszer. Ez nem a Covid, meg nem a Putyin csinálta az inflációt, a bankárok csinálták az inflációt, mindig ők csinálják. This is one of the things that Ray Dalio misses, and many people even in the Bitcoin space miss too. És ez a dolog szerintem, hogy Ray Dalio figyelmen kívül hagy, és sokan a Bitcoin közösségben is figyelmen kívül hagynak, hogy a technológiai lényege az egésznek. Because they're looking backwards mert hátrafelé néznek, a múltból nézik a dolgokat, hogy mi szokott történni ezekbe a hosszú távú hitelciklusokba, és közben figyelmen kívül hagyják, hogy jelenleg mi történik a technológiában. A Bitcoin technológiája lehetővé teszi, hogy építs egy olyan rendszert, peer-to-peer rendszert, amihez nincs szükség hitelbuborékokra, nem kell hitellel felgyorsítani a pénzmozgásokat benne. És amit most mondtam, az valószínű az egyik legfontosabb dolog a Bitcoinnal kapcsolatban. Mert nem kell megbíznod az emberekbe, az emberi természetbe. És a központosításba, hogy majd a központi hatalommal bízál meg bennük, azt majd ők mindent úgy csinálnak, hogy csak neked legyen jóna, persze. Mert az emberi természetünk egyszerűen így működik. Nem szavaznánk valaki olyanra, aki azt mondaná, hogy holnap be fog dőlni az egész világ pénzügyi rendszere, holnap bedőtjük az egészet. Ha valaki ilyet mondana, arra nem szavaznánk. Because if the US government doesn't come in with yield curve control and massive printing, everything resets to zero all over the world. Mert hogyha a USA nem lépne be, nem nyomtatna fedezet nélkül pénzeket, nem manipulálná az egész világnak a pénzrendszerét, akkor mindennek nullára lenne, esne az ára, és minden újra indulna az egész világon. És az egyetlen pénz, amiről azt hiszed, hogy biztonságban van, ami a bankban van, a pénzed, hogy az biztonságban van, hát az egyáltalán nincs biztonságban, mert az is nullára csökken. Az egyetlen pénz, ami értékes, az, ami a matracod alatt van. Hát itt sem, vagy nem pénzre gondol, hanem gondolom, ha ott van egy aranyrúd, vagy akármi a matracod alatt, akkor kb. Az, mert a papírpénzek elértéktelennek ilyenkor szokásos válságokkor. And I'm sure nobody in this room wants that to happen. És biztos vagyok benne, hogy senki nem szeretné ebbe a terembe, hogy ez megtörténjen. So what ends up happening is you have to have a transitionary system. Szóval ami végül történni fog, az, hogy szükségünk van egy tranzíció, egy átmozgató rendszerre, ami segít minket átmozdulni a régi, hagyományos, folyamatosan összeomló, rosszul működő hagyományos pénzrendszerből egy új pénzrendszerbe. And Bitcoin is the only transitionary system. És a Bitcoin az egyetlen ilyen átmozgató rendszer, amivel át tudunk szépen lassan mozdulni a fosztogató pénzügyi rendszerből egy újabb rendszerbe. Plausible to be able to take us to the other side. If I could add something onto that. Hogyha hozzátehetek valamit ehhez. So talking about the technology and then being able to speed up the velocity of money, Szóval beszélve a technológiáról és a pénz sebességének a felgyorsításáról. Láttam tegnap, hogy Peter Thiel beszélt, és mutatta az aranypiacnak a méretét, és mutatta a saját tőkés piacoknak a méretét is.
Ethereum, and he said like Bitcoin is good for long-term store of value. Aztán beszélt Ethereumról, és azt mondta, hogy a Bitcoin az jó hosszú távú értékmegőrzőnek, But Ethereum might be better for velocity. de az Ethereum jobb lehet a sebesség szempontjából. It's this old world thinking where gold was slow, and so maybe we need something like silver. És az a régi világ szerinti gondolkodásmód, hogy volt aranyunk, de lehet, hogy kell valami, ami gyorsabban, jobban forog, mondjuk meg olcsóbban, mondjuk az ezüstöt hozták utána az arany után. Be faster, or maybe we need to put a paper on top of it to be faster. But because of the technological revolution that we have it all built into one. De a technológiai forradalom, amit elértünk, ahol most tartunk, már mind egybe koncentrálódik. So we have the savings technology, Szóval megvan a megtakarítási technológia, sebességi technológia, a pénzként is lehet használni. So I think by trying to break apart these different asset groups and say, well, we need different assets for these, again, it's a technological revolution where we have it all together. És akkor, ha próbálnak is különféle vagyontári osztályokra bontani az emberek, az egészet egybe kell tekinteni. A technológiát, ez a technológiai forradalom, ez mind egyről szól. Szerintem ez egy fontos dolog. I would just, one other thing, when Jeff said the term plausible. És igen, még egy dolog, amikor Jeff azt mondta, hogy plausible, pillanat szótát is, mert gondoltam, hogy lesz egy-két szó, ami úgy fejből rögtön is, hogy elfogadható, vagy kézenfekvő. I immediately thought decentralized. Ja, akkor erről nekem rögtön az ugrott, hogy decentralizált. Right, like that's the part that really kind of separates Bitcoin because. És ez az a rész, ami valójában elkülöníti a Bitcoint. Coins and things like that are decentralized. Mert úgy tűnt el, hogy más kriptók is, az altok is, meg stb. Azok is decentralizáltak. Just the name alone because. De ez szerintem csak egy név. What makes these things decentralized? It's the power to run your own node. Yep. Mert mit tesz valami decentralizáltál, az például, hogy saját nódodat, saját bányászgépedet, stb. Azt neked is lehet sajátod benne, attól decentralizált. Enforce that protocol at a cost that is next to nothing. But here's what's important. It's next to nothing 10 years from now, 20 years from now, not just today. Right, exactly. Right, and that's the part that I think so few really kind És ez kb. Semmiben nem kerül, vagy minimális költségekkel jár, csak és majd 10 meg 20 év múlva is ilyen minimális költségekkel fog csak járni. Whether something's decentralized or not is it decentralized 20 years from now? És akkor így kell tekinteni, hogy mi decentralizált, hogy ez vajon decentralizált lesz 20 év múlva is? If the answer is no, I'm sorry, I don't see a world where that's going to be the foundation of the future of finance. És hogyha erre az a válasz, hogy nem 20 év múlva már lehet, hogy nem lesz decentralizált, mert már nagy tőkéseknél a közébe lesz az egész, akkor ez nem jó a jövő pénzügyeinek az alapjául, ez nem szolgálhat. Yep. Így van. Dr. Jeff. Dr. Jeff. Japan has been able to avoid hyperinflation because they are a massive exporter. Japán képes volt elkerülni a hiperinflációt, mert ők masszív exportőrök. And have a global economy to work with. But BlackRock, és az egész világgazdasággal együtt dolgoznak. CEO Larry Fink recently said. De a BlackRock vezérigazgatója Larry Fink nemrégében azt mondta, hogy a háború Ukrajnában lehet, hogy azt fogja jelenteni a globalizációnak a végét. Szóval mi történik az olyan országokkal, mint például Japán és a valutájukkal, hogyha az antiglobalizáció az ellentétjére fordul, vagy kezd megszűnni? What happens to all fiat currencies over time? De most mi történik? Hát mi történik az összes papírpénzzel az idő múlásával? They go down to zero, right? Nullára csökken az értékük. If they can't export their inflation onto other countries as they have been doing, and this is... És ha nem tudják exportálni az inflációjukat más országokba, ahogy eddig csinálták, és ez minden országra igaz, akkor saját maguk kell megbirkózzanak az inflációval. The nature of government fiat currency is that it can be printed. A kormányzatok papírpénzeinek a természete az úgy működik, infinitely, right? Hogy végtelenül végtelent lehet nyomtatni belőle, hogy a Monopoly-nak is leírja a 11-es szabálya, hogy akkor csinálja lapból, írjál lapra $100, akkor most az a pénz. Végtelent lehet csinálni a kormányzati pénzekből, azért értéktelenek. Meg értéktelenednek, meg romlanak az értékük folyamatosan. You guys all know math. Hat tip to Greg Foss, who's listening to this right now. Just math. Right, it's just math. És mit tudjátok, hogy a matematikát mindenki ismeri?
if you can print something to infinity, hogyha valamit a végtelenség nyomtathatsz, végtelen csinálhatsz belőle, annyi lesz már belőle, mint fűszál, vagy ez falevél, value of each individual unit goes down akkor to minden egyes egységnek az értéke az egyre lentebb, vagy egyre kevesebbet ér, nullára, semmit nem fog érni, ha végtelen van belőle. Ugye mindenkinek lenne 100 000 millipengője, akkor semmit nem érne egy pengő, mert 100 000 milliárd van mindenkinek, ugye ez volt itt nálunk. Mikor volt az? 80 éve kb. 70-80 évben, 46 környékén? over time. That's just math. It's guaranteed. Ez sima matematika, ez garantált, hogy semmit nem fognak érni a papírpénzek, ha végtelenben nyomtatják őket. Aztán jön majd a japán yen, meg az euró, és ők még tovább ki fognak tartani az erősebb valuták, az USA dollár, japán yen, meg az euró, de jön majd a 100 kisebb országnak a valutája, amik sokkal kisebbek és gyengébbek, és nullára fog esni az értékük, tehát meg kell érteni a bitcoinnak a fontosságát, és csőstől fognak átmozdulni a bitcoinba ezeknél a kis országoknál, ahol látják, hogy egyre semmit nem ér már a papírpénzük, mert meg kell őrizni a vásárló erejüket, ugye hogy holnap is tudjanak kenyeret venni, és egyre elszántabban keresnek alternatív megoldásokat a papírpénzükkel szembe, hogy megőrizhessék a vásárlóértéküket. És a bitcoin ugyebár tökéletesen ritka matematikailag, amíg egyre többen jönnek be a bitcoin térbe, amit természetesen egyre többen fognak bejönni, mert egyszerűen ez egy jobb pénz a papírpénzeknél. Tehát a bitcoinnek az értéke is az idő skálán nézve, hogyha haladunk a hosszú távon, akkor a végtelenségbe fog nőni a bitcoinnak az ára. Ezt csinálja, így működik, ezt fogjuk megtapasztalni az életünk folyamán. Nem mondom, hogy a végtelenségig megy, mert a végtelenség az csak egy koncepció, az nem egy szám. But it will continue to go up. De felfelé fog menni mindenképp az ára. És Michael Saylornek igaza van, a végtelenségig fog nőni a bitcoinnak az ára. Okay? So understand that. Thank you. Szóval ezt kell megértenetek, köszönöm. Well, the reason why, well, hang on a second, I gotta go to Jeff Booth here because there is something about the current macro picture that so many people miss, but... És a makro gazdasági képpel kapcsolatban kérdezném most Jeff Boothot egy olyan dologról, amit sok ember figyelmen kívül hagy. What do you think should be the obvious thing we should focus on? Szerinted mi lenne a nyilvánvaló dolog, amire koncentrálnia kellene mindenkinek? Peter Thiel yesterday talked about ESG. Peter Thiel tegnap este beszélt az ESG-ről. Jaj, arról is van videóm, akit érdekel, az nézze meg, ESG. Ugye azt jelenti, végülis egy mondatban összefoglalva, hogy legyen minden zöld, meg ne égessük a szenet, meg az olajat, meg ilyen hülyeségeket, mert minek. Úgyhogy a zöld törekvésekről szól az ESG. And that it's a conspiracy around money printing. And I'm not going to talk és egy összeesküvés az ESG a pénznyomtatás körül. A specific conspiracy theory. És én nem fogok ilyen összeesküvés elméletekről beszélni. Inkább arról beszélnék, hogy I'm an investor in maybe hundreds of different early stage technology companies. Hogy én például egy befektető vagyok, hogy van vele is videó, ma gondoljátok, nézzétek meg, rákerestek ott az szinkronoknál, vagy fordítások, nem is tudom melyik könyvtárban van. Ott van Jeff Booth-szal is plusz videóvá, ott is mondja, tehát ő több 100 különféle korai stádiumban lévő technológiai cégbe befektető, meg ott ül a nagyasztalnál, a főnökség igazgatósági tanácsba, ő rengeteg a technológiát, nagyon nyomja technológiai fejlesztéseket, több 100 cégnél foglalkozik ezzel. In the greening space. És jó, csak a greening, csak a zöld irányba haladó cégekről beszél, most abból több 100-ba. I wouldn't be an investor unless they delivered value to society. És amit most fixen megmondhatok nektek, hogy nem fektetnék be ezekbe a cégekbe, hogyha nem teremtenének értéket a társadalom számára. That reduced cost a staggering amount. És nem olyan mérték, nem úgy teremtenének értéket a társadalom számára, hogy jelentősen csökkent alacsonyabb áron, olcsóbban teremtenének értéket, mint az aktuális módszerek ugyebár. Ugye nem jelentősen olcsóbban kell, hogy megcsinálják ugyanazt, mint a mostani cégek, és akkor már befektet.
And so when I see these things that make our entire world better, És amikor látom ezeket a dolgokat, amik jobbá teszik az egész világot, and are showing up, and by the way, the ones that don't work don't reach an economic calculation. És nem mellékesen, hogy amelyik nem érnek el sikert, amelyik nem jól működnek, azok a projektek, meg kezdeményezések, és a gazdasági számítás nem jön ki, nem termelnek értéket, vagy nem termelnek sokkal olcsóbban, nem sokkal olcsóbban termelik ugyanazt az értéket, mint az előző verzió, akkor senki nem fogja használni őket, ez teljesen nyilvánvaló. Not here yet, not widely distributed yet. És mindezek a technológiák, amik jönnek most jelenleg, még nincs mind itt, nem terjedt el mindegyik teljes mértékben. Az ételellátás szempontjából, a bőséges ételellátás, a bőséges energiaellátás szempontjából, ezek mind jönnek. Mind olcsóbb áron, sokkal olcsóbb áron oldja meg azt, amit a jelenleg magasabb áron érünk el, akár élelmezés, akár energia szempontjából. How the hell do you let that happen? The only way that Tehát hogyan jó Istenbe engedhetjük, hogy az történjen? That happens. You have to obfuscate that money by printing more money. Tehát el kell folytani, meg kell folytani azt, hogy nehogy már olcsóbb legyen az asztal, mert nem lehet olcsóbb az asztal, pedig hát a technológia miatt úgy fejlődik, hogy olcsóbb lenne, mert már a robotok összerakják semmi pénzből, minimális anyagból, nem lehet, meg kell folytani a bankároknak, meg a politikusoknak az egészet, mert ugyebár a technológia mindennek levinné az árát, hogy mindennek olcsóbb legyen. Őnek akkor nem működne a 2%-os műinflációs rendszerük, úgyhogy annyi pénzt kell nyomtatni, hogy világba kell nyomtatni a pénzt, mert a technológiával harcolnak ezek a szemétládák, hogy a műrendszerüket felbírják tartani. And not printing more money to pretend we live in a growth cycle forever. És azért nyomtatják a pénzt a világba, hogy azt tettessék, hogy mintha egy végtelenségig növekvő ciklusba élnénk. Mindörökké. The cause of all of the problems. Ez az összes problémáknak az anyja, minden probléma ebből indul ki. So what you get from that is you realize ESG is unsolvable without Bitcoin. És hogyha ezt végig gondolod, meg átlátod az egészet, akkor rájössz, hogy ESG, a zöld irányokba történő törekvés, az megoldhatatlan a bitcoin nélkül. It is just it's unsolvable from the current system. A jelenlegi rendszerben nem lehet elérni egy zöld irányt. It is the only way to solve ESG. A bitcoin az egyetlen egy dolog, ami meg tudja oldani ezt, hogy zöld legyen minden a világon. I asked this question to Bill Gates, I asked this question to Al Gore. És feltettem ezt a kérdést Bill Gatesnek, feltettem ezt a kérdést Al Gore-nak, Twitteren is írkálom már másfél éve. A million views. És 1 millió nézőpont, mindenki máshogy látja. One plausible answer. És nincs egyetlen egy elfogadható válasz se. Kézzelfekvő válasz se rá. There is no answer from the existing system. Tehát erre nincs válasz, a jelenlegi rendszerből nincs válasz arra, hogy lehetünk zöldek az egész bolygó. So when you hear ESG, connect it to Bitcoin is the only way to solve that problem. Tehát amikor az ESG-ről hallotok, azt a szót halljátok, hogy ESG, akkor rögtön kapcsoljatok a Bitcoinra, hogy az egyetlen egy dolog a világon, ami meg tudja oldani, hogy zöld legyen a bolygó. Knockout round, okay? So we're going around for the knockout here. I'm going to start with Mark. So on February... Oké, és akkor egy utolsó kört még fussunk mindenkivel. Kezdjük Markkal, február 26-án. Mark, we cut Russia off from the SWIFT system. Oroszországot ugyebár kizárták a SWIFT fizetési rendszerből. Thus eroding trust around the world. How do we move forward in a world without trust? És a világ hitelességi rendszer évőségben nem hisznek annyira nekik, és hogy mozdulhat előre a világ hit nélkül, ha már hit sincs, ha már sebben nem lehet hinni se. That's the question. So, na, ez a kérdés, igen. Trust is one of the most important ingredients, the most important ingredient. We have to have trust as a society. De a bizalom az egyik legalapvetőbb hozzátevő, bíznunk kell a társadalomban. The thing with trust is that, trust can be eroded, and we've seen that happening all across the world. És az egyik dolog a bizalommal, ugye már egy bizalom az elszállhat, az nagyon könnyen elszállhat, és ezt látjuk most jelenleg világszerte. How far trust has been fallen, but then at some point you find that piece of information and trust is just killed.
És egyszer megtalálod azt a spéci információt, aztán megölik a hited. És akkor rájössz, hogy már ebbe se lehet I think bízni. we saw that all around the world. We see, money being inflated away, people losing their money. És világszerte látjuk, hogy a inflációval mindenhol elszállt az infláció, világszerte az emberek elvesztik a pénzüket, a vásárlóértéküket. Obviously, Canada brought that front and center. We just saw very quickly that Nyilvánvalóan Kanada hozta ezt be itt a központba. you donated a little bit of money to something that was perfectly legal at the time. You might Hogyha ugye már láttuk itt hogy hívják, a béke konvoj volt, hogyha a tüntetőknek csak egy pici pénzt is utaltál valami olyasmire, ami akkor még tökéletesen legális volt, be kicked out of the financial system and akkor lehet, hogy kirúgtak az egész pénzügyi rendszerből. the world on notice, like, oh, that money in my bank isn't really my money. És itt kezdtek rájönni az emberek, ami Kanadában történt itt egy pár hónapja, hogy hoppácska, akkor a bankban lévő pénz végül is az se az enyém, mert bármikor azt mondhatják, hogy nem fér többet hozzá, mert nem a tiéd a pénz, elnyelte az állam. We lost trust. There started to be a run on the Canadian banks, but then to És akkor ugye már elvesztik a hitüket az emberek a bankrendszerről, megrohamozzák a bankokat, the point that you brought up, Trey, de utána eljutunk arra a pontra, amit fel is hoztál, the Tré, trust hogy finally got killed, right? It got assassinated on that day because ahogy a bizalmat megölték, azon a napon már meg is ölték a bizalmat, there's 3 global superpowers in the world that have mert nuclear weapons. The 3 világszintű szuperhatalom van, ugye bár akiknek atomfegyvereik vannak, nations are tier 2, and so a többi nemzet az csak másodrendű, if Russia, one of the superpowers with nukes, could have és ha Oroszország az egyik szuperhatalom their atomfegyverekkel, bank accounts frozen, stolen, whatever you want to call that, hogyha ha Oroszországnak egy ilyen világhatalomnak, aki atomfegyverei vannak, csak 3 ilyen van a világon, és ha egy ekkora világhatalomnak is befagyaszthatják a mindenét, meg elvehetik az összes pénzét, what chance do other nations have? akkor szerintetek a többi államnak, vagy országnak milyen esélyei vannak? Of course, the answer is none. And so Természetesen a válasz az, hogy semmi. each nation now has to ask themselves, Szóval most már minden nemzetállamnak meg kell kérdezni saját magától, hogy megbízhatok a bankrendszerben lévő megtakarításaimba, és a válasz természetesen az, hogy nem. and so then what's next? Well, I can hold És mi a következő? gold, but I have to hold gold in my own safe because the Tehát tarthatok aranyat, de azt ugye már a saját széfembe biztosan magamnál kell tartani az aranyat, UK just seized $2 billion worth of gold from Venezuela. mert például az Egyesült Királyság most elkobzott $2 billió értékű aranyat mondjuk Venezuelától. Tehát az se lehet másnál az arany, csak akkor én mindig azt mondom, akkor van aranyat, ha kézzel meg tudod fogni. Akkor van aranyat, ha papírod van róla, vagy ilyen-olyan fogadás, hogy valahol valaki tart nekem aranyat, majd egyszer ideadja, hát akkor világválságkor majd pont valószínű, hogy arra fogja adni. Amíg nem tudod megfogni az aranyat, addig szerintem nincs. If it's not Ezt én tettem hozzá, na jó, jött visszatérve itt a venezuelai történetre, ő mondja tovább, hogy igen, az angolok is Venezuelát elkoboztak $2 billiót, in your own safe, not your keys, not your coin, and so és úgy színeztem, mivel kriptot érve, és hogyha nem a saját privát kulcsok nem nálad vannak, akkor nem a tiéd a kriptó, hogyha fent van még Binance-en vagy Coinbase-en, nincs külön pénztárcába, digitális pénztárcába vagy fizikai pénztárcába, all of a sudden we have this situation where trust has been killed. és végső soron elérkeztünk egy olyan szituációhoz, amikor megölték a bizalmat, Nations can't trust each other, people can't trust the nation, az államok nem bíznak egymásba, az emberek nem bíznak az államokba, and we're at this junction right now where I don't see how the world moves forward és elérkeztünk ebbe a kereszteződésbe, ahol most én se látom tisztán, hogy milyen irányba fog haladni tovább a világ, without trust. We get a stuck hit nélkül. in this situation where I can keep my gold in my own country. How do I verify it's real? China, of course, fake. És akkor igen, hogyha például van aranyom, az itt van az országomban, nekem ennyi aranyom van, de hogy igazolom, hogy ez tényleg valódi arany, ugyebár Kína már több milliószor csinált műaranyat, That they had real gold, it wasn't real gold. és azt mondták, hogy jó, ennyi aranytartaléka van Kínának, az közben nem is aranytartaléka, nem is aranyból volt, vagy másból csinálták meg a rudakat, csak úgy nézett ki, mintha. And then we end up in this like drug dealer movie scenario where it's like, give me the cash, no, give me, and És a végén elérkezünk ehhez a drogdealeres mozifilmhez, hogy jó, add ide a pénzt, és akkor úgy cseréljük az árut, meg it minden. doesn't work. Ami meg szintén nem működik. Environment. And it's Világszinten meg almost aztán főleg nem. we might need a decentralized ledger És úgy tűnik, mintha kellene, szükségünk lenne valami decentralizált that hálózatra, nobody could control. amit senki nem tud irányítani. If we could ever come up with something like that. Hogyha valaha feltalálnánk valami ilyesmit, egy olyan decentralizált rendszert, amit senki nem tud irányítani,
Akkor az lenne az igazi. Rapid fire. Jeff, what do you Most, hát ugye már ez a bitcoin, hát egyértelmű. Már itt van kész. 10 éve, 13. Closing thoughts. Jeff, zárószavak a te részedről? Oh man, you guys. 10 seconds. Okay. 10 másodperc. Oké. Bank checking and savings account are where your money goes to die. Tehát a bankszámlák és a banki megtakarítások az a helye a pénzeteknek, ahol meg fog halni a pénzetek. Bonds, thank you. Bonds are return-free risk. Jó, ez nagyon jó, hogy mondják. A kötvények azok nyereségmentes ingyen rizikó nyereség nélkül. Hogyha kötvénybe fektet valaki, vagy azt szokták mindig mondani, hogy risk-free return, azt próbálják hazudni a kötvényekről, hogy rizikómentes nyereség, rizikómentes kamatot hoznak, rizikómentes nyereség, de a valóság az, hogy nyereségmentes rizikó. Nem rizikómentes nyereség, hanem nyereségmentes rizikó, ha kötvényt vesz valaki. Hát minden évben 6%, csak a műinflációhoz képest 6%-kal kevesebbet ér, hogyha kötvényben van bárkinek a pénze. We have a chance now to exchange our dollars for the greatest sound money, És most egy lehetőségünk van arra, hogy elcseréljük a papírpénzünket a legstabilabb pénzre a világon, a legbiztosabb megtakarítási technológiába fektessük, ami valaha is létezett. Please don't trade Bitcoin. Buy, hold, never sell. És létszi, soha se kereskedjetek a bitcoinnal, csak vegyétek és sose adjátok el. And you will do well, I promise. És jó sorotok lesz, megígérem. Never. All right. We don't want more money. Nem akarunk több pénzt. We want what we think more money will buy us. Azt akarjuk, amiről úgy gondoljuk, hogy a több pénzért majd meg tudjuk venni. De nem pénzből akarunk többet, hanem dolgokból, már másból, nem pénzből kifejezetten. Money is an abstract concept for our time. A pénz az csak egy absztrakt koncepció az időnkre, ugyebár az idő pénz. És akkor ez csak egy koncepció a pénz, amit így behoztak a fogalomtérbe. Meaning, ami azt jelenti, hogy hogyha tönkre tesszük a kulcsfontosságú részét a pénznek, ha manipuláljuk a legkulcsfontosságú, legalapvetőbb lényegét a pénznek, ugyebár, hogy véges, nem lehet végtelen nyomtatni belőle, ezzel együtt manipuláljuk az összes időt, ugyebár mindenkinek az idejét. Tehát a munkába fektetett időt azért kell nekünk életünk végéig dolgozni, meg lassan már 70 meg 80 éves korra emelik a nyugdíjkorhatárt, mert ez a műrendszer miatt, hogy így tudják manipulálni az egészet, elrontják a pénznek az értékét, amit te eltettél tegnap 10 000 forintot, nézzétek meg a második videómat, ott van benne infláció, defláció, amit te eltettél tegnap 10 000 forintot, hogy veszel belőle 100-almát, 20 év múlva abból már nem tudsz 100-almát venni, csak 50-et, soha ne tudj nyugdíjba menni. Erről szól a műinflációs rendszer, rabszolgatartás végtelenségig. Örök rabszolgatartás 5 lépésben, az meg ott van az 500. videómban, azt is nézze meg mindenki, aki még nem látta volna. Na szóval igen, ezzel manipulációval elrabolják az időnket. And when you have manipulation in money, és amikor manipulálják a pénzt, you must have misinformation everywhere in society. Akkor kötelező jelleggel hamis információkat, hazugságokat kell terjesztened mindenhol a társadalomban. So the thing that everybody's looking through, Szóval minden, amit az emberek néznek, a hírek, ahol minden azt látják, hogy minden egyre rosszabb. És a jelenlegi rendszer az egyre rosszabb lesz. Na ez az a megtévesztés, az a hazudozás, az a hamis információ. And you want to bite at the misinformation. Ukraine war, all of these. És rá akar harapni mindenki ezekre az álhírekre, ezek a megtévesztésekre, figyelemeltelésekre, hogy ukrán háború, meg minden hasonló. Mert ez annyira megosztó. A Covid, meg minden, hogy hát ezért nyomják a világ irányítói, ezért nyomják itt a Covidot, meg a háborút, mert annyira megosztó, hogy akkor pacskágyok ugyebár harcálnak egymás mellett, egymással szembe a ketrezbe, ahogy már annó is mondták. Hogy ugye, nem ideje, ezt ha már belementem, akkor gyorsan csak egy fél percre ezt elmondom, hogy az is nagyon jó kis elmélet, ahogy mondják, hogyha egy patkányt beteszel egy ketrezbe és elkezded árammal rázni, akkor kb. Magzatpúzba kucorodik, és akkor ott fog kb. Meghalni, nem tudja, hogy mi történik vele, tiszta szarba van, hogy vajon mitől van ilyen rossz, miért ráz az áram, nem tudja, mi történik. De ha már 2 patkányt teszel be, akkor rögtön az van, hogy akkor te voltál, meg te voltál, akkor megölik egymást. Kintről a nevet a háttérbe
ugyebár a tudós, aki ott rázogatja nekik a ketrecet, mert ez a két hülye meg azt hiszi, hogy egymást kell legyilkolni, mert a másik a rossz. Hát ugyanezt csinálják, a politikusok állnak a ketrecen kívül, minket megugrasztanak egymás ellen, hogy acsarkodjunk egymás ellen, mert akkor nem látjuk, hogy mit csinálnak a ketrecen kívül. Ezért vannak ezek a álmesék, meg ezek covidok, meg háborúk, így terelik a figyelmét a népnek, a birkáknak, hogy nehogy már azt nézzék, hogy tönkretették a pénzrendszert, mert újra kell most lassan indítaniuk, mert már annyira elrontották megint. Nagyon nézzük tovább, annyira megosztóak ezek a hírek, hogy mindenki ráharap ezekre rögtön. Beszippantanak mindenkit. A bitcoin az egy ellentétes rendszer, ennek pont az ellentéte. Hope, truth, better future. Remény, igazság, jobb jövő. Spend time there, forget this system's going to die. Töltsenek több időt itt a bitcoin terébe, bitcoinnal foglalkozzatok, ne felejtsétek el ezt a régi rendszert, ez úgyis meg fog halni. Ezek az áruszavak. Buy Bitcoin and fall asleep for 5 years. Vegyetek bitcoint és aludjatok át 5 évet. Ez a legjobb. There you have it, folks. Our macro panel for the day. Hope you enjoyed it. És ez volt már a makro gazdasági áttekintés, srácok. És amíg a végén itt még egy páran nyilatkoznak, még egy 5 perc, még ezt itt hozzáfordítom. Üdvözlök mindenkit 2022-es Bitcoin konferencián. Itt a Maraton Hírek hírcsoportnál, oké, Bitcoin magazinnál. Vagy YouTube csatornánk, oké, para. Bitcoin and the macroeconomics landscape panel that we just heard. És akkor nézzük is mi a véleményetek erről sok makrogazdasági információról, amit most hallottunk. Panel. Yeah, mega. Initial reactions. I know you're dying to comment. You know what? Tudom, majd tűkörülsz, hogy kommentálhasd, hozzáfűzhesd a magadét. Look, I love those guys. Nézd, én imádom ezeket a fickókat. Same language, we've managed egy nyelvet beszélünk. As a career. Karrierként azzal foglalkozunk, hogy rizikót kezelünk. Jeff Ross is, thank you for calling me out, by the way. He said it's just grade 11 math. Let's be honest. És akkor Jeff Ross említette, hogy na mindegy, ő említette, hogy ez csak 11. osztályos matematika. Tehát általános iskolai matematika az egész. So it's a little bit more than grade 11 math, but not és ha igen, kicsit hozzátenném, hogy kicsivel több, mint egy általános iskolai matematika, de nem sokkal. I want to hit on something that Preston said. Arra szeretnék reagálni egy olyan dologra, amit Preston mondott. Bonds, as probably everyone knows, but I have the mert én is kereskedtem kötvényekkel, valószínű mindenki tudja. Bingo Bitcoiner and say it again. So put that bingo square down when I say I've managed bonds for 30 years. És 30 évig kereskedtem kötvényekkel. Bonds are a horrible investment. A kötvények azok szörnyű befektetések. Bonds are hitting new price lows today. A kötvények egyre alacsonyabb árakat ütnek meg napról napra. But the price lows they're hitting only corresponds to a yield in the US 10-year of 2.71%. Tehát ugye például a 10 éves USA államkötvény az 2,7%-ot hoz. Egy fél év alatt többet nő az infláció, mint ez 10 év alatt 2,7-et. Preston mentioned that reported CPI. És itt ő is ismétlő, hogy Preston említette a fogyasztói árindexet, a kimutattatott fogyasztói árindexet, a KSH-kkal kimutattatott inflációt ugyebár. Is 8%. It was hogy az 8%, 7,9. Hát most már azóta már eltelt 2 hétposan 8,5. You are earning a negative real return. Tehát ami azt jelenti, hogy negatív hozamot kapsz, ugyebár? 5% on your bonds. Mínusz 5% a haszon a kamataidon. Mínusz 5% kamatot kapsz rá, ugyebár mínuszt. Sounds like a great investment, Ray Dalio. Csodálatos befektetésnek tűnik, Ray Dalio. But at the end of the day, what I would say is de a nap végén, amit én mondani, hogy is continuing today. Ahogyha folytatódik ez az újra árazódása a kötvénypiacnak, amit ma látunk. If the US 10-year bond does go to 5.5%, hogy ha az USA 10 éves államkötvénye felmenne 5,5%-ra, you will lose another 25% on the price of your bond portfolio. Akkor még 25%-ot el fogsz veszteni a kötvényportfóliódon. This quarter,
is the first quarter in history. Ez utolsó negyedév a történelemben soha nem volt még ilyen negyedév a történelem folyamán. The US long bond was down more than 5% and equities were also down 5%. Tehát a világtörténelemben még soha nem volt, hogy az USA államkötvények is 5% alatt volt a hozamuk, meg a saját tőkés dolgoknak, befektetéseknek is 5% alatt volt a hozamuk. There is no risk balancer left because Nincs rizikó egyensúlyozó, semmi nem maradt már a rendszerbe, amivel a rizikót egyensúlyozni lehetne, olyanba fektetni, ami megőrizné az embernek a vagyonát. Additionally, when equities went down, the flight to safety meant bond prices. Mert hagyományosan, amikor az equity saját tőkés dolog, mondjuk ingatlannak, nem ingatlan, az equity az sokkal nagyobb, de mondjuk hagyományosan, amikor mondjuk az ingatlanoknak az ára csökkent, akkor jött a kormány, és akkor az államkötvényeknek az árát meg felvitte, és akkor át lehetett oda vándorolni, hogy akkor valami mégis maradjon már valahol a rendszerben olyan befektetés, ami megőrzi az embernek a vagyonát. Went up and yields went down. But since global yields have gone down to the US 10-year was under 1%, there was no more ability for yields to go down. De itt most már, hogy már 1%-ra este kötvény hozakomok világszinten, meg ilyenek már nem mehessetnek lentebb, már nem lehet lentebb vinni ezt az egészet. People would have said negative returns. Jaj, mert igen, mert az előbb meg mindegy kicsit bekavartam a saját tőkésnél, hogy ingatlannál, amikor az ingatlanoknak már csökkent az ára, akkor a kötvényeket, ezt mondtam, igen, hogy a kötvényeket elkezdték vinni, hogy akkor oda vándoroljon. Na mindegy, nem javítok, azt rendben volt, úgyhogy haladjunk tovább, bocs, kicsit megkavarodtam, hogy visszagondolkodva, nézzük. People had the glue bag on, okay? At the end of the day, a negative return in bonds means it's not an asset, it becomes a liability. You give somebody their money, you get less money back. Sounds like a great investment. És a kötvények alapvetően, kötvény az nem befektetés, hanem az mintha hitelt venne fel az ember, mert egy nagy rizikó az egész, hogyha kötvényt vesz. Megbízol valakiben, hogy majd vissza fogja adni, és még kevesebb pénzt fog visszaadni, mint a vásárlóérték mellette, ugyebár úgy elszáll az infláció. Úgyhogy irgalmatlanul rossz befektetés a kötvény. Europeans are morons, okay? És azért mondja, hogy az európaiak ezért idióták. Az európaiak kibaszott idióták. Isten áldja Európát, de nem az Európai Unió lakóira gondolok, hanem az Európai Unió központi bankjának a politikájára, ugyebár. Hogy semmit ők lesz, ők nem akarnak még kamat lábat sem menni, hagyszáljon az infláció. To bring it to that level. Okay? Hogy hülyék voltak, hogy 1%-ra hozták a kötvényárakat. Már nem lehet tovább levinni. Bonds are return free risk. És akkor ő is elismétli, hogy a kötvények azok nyereségmentes rizikót jelentenek. Nyereség nélküli rizikó. Az összes kötvény az nyereség nélküli rizikó. Nem rizikó nélküli nyereség, hanem nyereség nélküli rizikó. Once again, they are always called risk-free return. No. They got the message wrong. They are return-free risk. Bonds are a horrible investment right now. A kötvények szörnyű befektetések manapság. Okay, so broad strokes to summarize, inflation has jumped reportedly at least 7.9%. Oké, csak hogy összegezzük az infláció, tehát 7,9% azóta már 8,5%-kal nőtt, vagy 8,6-tal lejelentve, tehát kimutattatva ennyi van belőle. Last year we just closed the worst quarter in the American markets in 2 years. We're looking at a 2 and 10-year yield curve inversion, and these are red flags for a recession. És akkor ugyebár itt a kötvényhozamok és a 5 éves meg a 2 éves kötvényhozamok már megfordultak egy pár hete, ez is a recessziónak a jeleit, válságnak a jeleit mutatja. How does Bitcoin fix this? Hogy oldja meg ezt az egészet a Bitcoin? It's the best savings technology. Right? Ez a legjobb megtakarítás technológia, ugyebár a Bitcoin. Losing money if the value of the dollar is dropping. Hogyha elveszted a pénzednek az értéket, ha az értéke csökken a papírpénznek, az USA dollárnak vagy a papírpénzednek, akkor miért tartanád, miért fogdosnád a papírpénzt, ha holnapra már kevesebbet ér? You hold cash. Miért tartana bárki is papírpénzt magánál? Why not just hold something that is appreciating in value, which is Bitcoin? Miért nem tartanál valami olyat, ami megőrzi, vagy még fentebb is megy az ára, mint mondjuk a Bitcoin? It's not like property or house where you have to maintain it. És nem egy ingatlan vagy egy ház, amit karban kell tartani, meg ilyesmi. Have to like pay property taxes, you hold nem kell ingatlanadót fizetni utána, meg ilyesmi. it and just like
I don't know who it was. Csak tartod és kész. Buy Bitcoin and just leave it That for was 5 years and go Preston. to És nem is tudom, ki mondta, igen, de hogy igen, hogy milyen jó volt, hogy ugye vegyél bitcoint és aludjál 5 évre. Yeah, that's Yeah, Preston. fall So, asleep. yeah, that's your low tide preference. Yeah. Beautifully said. Well said. Bitcoin's a mechanism for truth. Like truth A bitcoin az az igazságot mutató rendszer vagy mechanizmus. is a signal of where people want to place their value. Az igazság jele pedig az, hogy az emberek hova akarják helyezni a vagyonukat, minek tulajdonítanak értéket. You know, we have the CPI, which has been totally perverted. És itt van ugyebár a fogyasztói árindex, az infláció mutató szám, ami totálisan pervers már a 80-as évek óta úgy szénné van manipulálva, hogy csak na. It's been destroyed and I lerombolták. check out a website called Shadow Stats. És mindenkit bátorítok arra, hogy nézze meg a Shadow Stats nevű oldalt, weboldalt. És ahol megmutatják ugyebár, hogy mennyi volt az infláció. A constant standard of living. Amikor anno a 80-as években a fogyasztói árindex még azt mérte, hogy egy általános szinten, milyen szinten tudnak az emberek élni. But then they made tweaks to it so that de aztán ugye már megraffinálták, manipulálták, a képletet megváltozgattatták így úgy amúgy. Swap in different baskets of goods. Hogy mindenféle most már kosár termék, meg ilyen bigyók felé terelték az egészet, hogy most már nem azt mutatja ki, hogy mennyire tud megélni belőle egy ember. Account for improvements of things to basically say like you cannot, oh this is your phone is twice as good. So, you know, it technically costs half the price. It's basically what... Tehát és olyanokat csinálnak, hogy most már jó, akkor a telefonod az már kétszer olyan jó, akkor csak fele annyit éri. They're getting at. But that's not out-of-pocket cost. So it's not accurately capturing What is it, Ben? inflation. What is the real number? Oh, it's well into double digits. És mi az igazi szám? Az bőven a két számjegynek a teteje felé. Tehát igen, hát olyan, 18 ilyesmi százalék, hogyha a valós, az 1980-as években kialakított, amikor tényleg úgy mérték a fogyasztói árindexet, hogy akkor az életszínvonala kinek milyen jó, amikor még arról szólt a történet, hogyha azzal számolnánk, akkor a mostani infláció nem 8% lenne, hanem 18. Az lenne a valódi, csak aztán évtizedek alatt manipuláltak, kiszedték ezt, aztán azt megtömték másra, hogy nehogy a valóságot mutassa. Ne ezért mutatta a valóságos 20 helyett most 8-at. 20%. Yeah. If you measure Igen, csak a 20 is azt mondják, hogy 20% környéki a valódi infláció. inflation using the 1980 formula. Yeah. És hogyha 1980-as függvényt vagy formulát, módszert használnánk az infláció számítására, 20% annualized. Yeah. akkor 20%-on lenne most az infláció. Yeah. There you have it, folks. And fundamentally, I think Bitcoin is recognized first as a store of value by most. So. És alapvetően én úgy gondolom, hogy a bitcoint legelőször azért tartják, azért ismerik fel, hogy egy nagyon jó érték megőrző. This inflation, if you're feeling these gas prices, szóval ha érzitek az infláció, hogy nő mindennek az ára, az olajnak hogy nő az ára, vagy a benzinnek. Feeling your time devalued. Ha érzitek, hogy értéktelenedik az időtök, a munkával időtök egyre értéktelenebb, egyre kevesebb pénzt, több pénzt kaptok érte, de kevesebbet tudtok a boltba vásárolni, hiába dolgoztok ugyanannyit. It's being stolen from you. Ezt mind ellopják tőletek közben. The government. A kormány lopja el, ugyebár. Greg Foss here can't make it through the Bitcoin 2022 conference without getting pulled aside. He's such a great guy, man. So Appreciate being on here, guys. Yeah. Pleasure meeting you. Awesome. Ben Sessions, rock Örültem and roll. mindenkinek, hogy találkoztunk. Yes. Let's go. Amen. Sziasztok! We can. Úgyhogy. Ja, de még igen, még van, nem állhatnak fel, hát mindegy, még vagy 10 másodperc itt van. The Bitcoin conference. It's exciting, guys. 25,000. Jöttek sokan a Bitcoin konferenciára, több mint 25 000 ember gyűlt most itt össze. Ez gyönyörű. Call out to David Bailey's mom, Callie. Shout out. Na oké, itt már zárás. Megy mindenki tovább dolgára. Úgyhogy oké, és lényeget elmondtam végre, mert csak eljutottam eddig is, úgyhogy köszönöm szépen, hogy meghallgattatok engem is, na hol van már még a végén, legalább mondom 4-en legyenek tekerek ide. Úgyhogy oké, teszem fel ezt is, és akkor tudjátok hallani, terjeszteni az igét, rájönni, hogy miért kell bitcoinba fektetni, még annyi megnézem, hogy mit írtam itt ki főcímnek. Konferencia 2022, Makro Gazdasági Tények, Jeff Busmart rossz. Biztos hosszútávú befektetés, ez a lényege, biztos hosszútávú befektetés, nem romlik el,
több kenyeret lehet belőle venni jövőre, mint ha papírpénzbe tartaná az ember a vagyonát, úgyhogy erről van szó. Na jó, most már akkor egy kicsit, megyek tovább, olvasom a híreket, és akkor jövök nem sokára a friss hírekkel ma este is, addig is, sziasztok!